A következő videóban magyar nyelven, egy a jelenleg is hallható felolvasó program hangjának a segítségével kaphattok egy átfogó és összetett ismeretőt a földi bolygón hamarosan bekövetkező eseményről. Az esemény nevét az a pillanat adja, amikor a teremtő megadja a jelet az esemény villanásra, amely keresztül megy az arkangyalokon, a felemelkedett mestereken, a galaktikus szövetségen és az ellenállási mozgalmon át itt a bolygón. Ez az egész 15 perc alatt megtörténhet, és az esemény elindul. Csak a forrás ismeri az órát és a napot, amikor megtörténik az esemény. Ne legyen senkinek kétsége, az időpont tökéletesen időzített. Nem az emberi hatalom dönti majd el, hogy mikor fog ez megtörténni. Ez egy kozmikus jelentőségű esemény lesz. Az utolsó bolygó, amit a sötétség még a markában tart, és ahogy felszabadul, ennek a fényhullámait küldi szét az egész galaxisban. Nem lesz bejelentés. Nem lesz benne a médiában. Ez csak úgy meg fog történni. Ez egy teljes meglepetés lesz mindenkinek, és nem utolsó sorban a kabalnak. Ez bármikor megtörténhet. Mikor erős energiákat érzünk. Ez lesz az idő, mikor a szívedre és az intuíciódra kell hallgatnod. Meg kell tudnod, mit kell tenned. Támaszkodj magadra. Sokan lesznek, akik félelemmel és zavarodottsággal fognak reagálni. Lesz az erőnek egy pillére ezeknek az embereknek. A tisztánlátásra kell támaszkodniuk a változás idejében. Az elmúlt 25 000 évben egy energikus fekete lyuk belsejében voltunk, a sötét erők téridő anomália tevékenysége miatt. 2012 volt megjelölve annak az évnek, mikor mi kilépünk ebből a fekete lyukból. Ez az úgynevezett eseményhorizont. Ez történik most. Elfelejtettük, mi a fény. Így sokkal izgalmasabb és látványosabb lesz, mivel mi most az eseményhorizontban vagyunk. Az esemény első pár órájában a galaktikus erők átveszik a műholdas és kommunikációs állomások irányítását, és így értesítést fogsz kapni a világ minden tájáról, hogy mi történik. Az ellenállás beszivárgott a 300 szövetségesen belül az Illuminátus hálózatba, főleg vezető pozíciókban a katonai és hírszerző ügynökségekhez. Ezek az emberek észrevehetetlenek, így az illuminátusoknak fogalmuk sincs, hogy hol vannak. Az ellenállási mozgalom folyamatos fizikai kapcsolat ott tart fent a plejádiakkal és egyéb pozitív földön kívüli fajjal a szövetségen belül, akik minden nap tájékoztatják őket, hogy a kabal tagjai éppen hol vannak, mit csinálnak, és azt is, hogy éppen mit gondolnak. Az illuminátusok most már nem tudnak hova elbújni. A közzététel és a leleplezés magában foglalja az összes titkos dokumentumot is. Ezeknek 95%-a lesz gyorsan feloldható. Ez egy nagy sok lesz, de a kezdeti reakciók után nagyon nagy öröm lesz. És hogy mi is fog történni várhatóan a világunkban ekkortól kezdve. Első fázis, az esemény, 3-tól 7 napig. A háttérhatalom tagjainak és az illuminátusoknak a tömeges letartóztatása. Egy napos előzetes tömegtájékoztatás, mind az interneten, mind pedig a fősodratú médiában. Egy napig tartó letartóztatások. Legfeljebb 3 napig terjedő határok leállása, lezárása. 5-től 6 napos bírósági tárgyalások. Második fázis, újjáépítés, restrukturálás, 3-tól 6 hónapig. Arany és ezüst fedezetű új pénzügyi rendszer felállítása. A Federal Reserve megszűnik, a dollár helyét a kincstár által nyomtatott, aranyfedezetű pénz veszi át. A valuták egy szűk csoportja, körülbelül 6 darab, maradt forgalomban és alkotják az alapját az új pénzügyi rendszernek. Az országok adósságainak eltörlése. Magánadósságok eltörlése. Hitelek, jelzálogkölcsönök, hitelkártya adósságok és a többi. Bankok újraengedélyeztetése, kamatmentes hitelek kibocsátása. Uzsora eltörlése. Multinacionális vállalatok felosztása és államosítása. Újrafelosztása a világ vagyonának. Jóléti alapok elindítása. Humanitárius és környezetvédelmi, a környezetet helyreállító projektek finanszírozása. Ingyen energián, nullponti energián alapuló technológia és fejlett gyógyászati eszközök, gyógyszerek mindenki számára elérhetővé tétele. A különböző kormányok UFO dossziéinak megnyitása, az Amerikai Egyesült Államok 80 évre visszanyúló, földön kívüliekkel létrejött egyességeinek nyilvánosságra hozása. Az illuminátusok nemzetközi bírósági tárgyalása. Visszatérés a szokásjoghoz és közös joghoz, a törvényen alapuló jog helyett. Átmeneti kormányok, azután pedig választások. Világszerte a háborúk leállítása, a katonai csapatok hazahívása és átalakítása békefenntartó erőkké, a nukleáris arzenál leszerelése.
Harmadik fázis, első kapcsolatfelvétel, 1-3 hónapig. Kontakt, először kiválasztott egyénekkel. Az emberiség felvilágosítása az évszázadok alatt elhallgatott tényekről, a valós történelmünkről, beleértve Atlantis és Lemúria történetét. Ez világszerte a tévén és az interneten keresztül fog megtörténni. UFO észlelések erőteljes növekedése, majd a folyamat betetőzése egy masszív, több tízezer űrhajó részvételével történő demonstrációban, amely meggyőző erejű bizonyítékként fog szolgálni a galaktikus társadalmak létéről. 2 hetes feldolgozási, megértési szakasz. Az első hivatalos kapcsolatfelvétel az ENSZ-en keresztül történik majd meg. Az első kapcsolatfelvétel után találkozás, a munka elkezdése a Galaktikus Konföderációval és a felemelkedett mesterekkel. A Galaktikus Konföderáció technológiájának megismerése, a földi emberek számára is elérhetővé tétele, oktatási programok indítása, a Föld ökoszisztémájának megújítása, megtisztítása, a környezetszennyezés nyomainak eltüntetése, a teljes tudatosságra való felkészítés, újraegyesülés a konföderációs flottával és a belső föld lakóival. A Földet és lakóit 25 000 éve bebörtönözték és karanténban tartják egyfajta fekete lyukban. Eddig a sötét oldal, vagy ahogy hívjuk őket az elit, kabal, irányította és manipulálta az emberiséget. De most 25 év börtön után végre kiszabadulunk a fekete lyukból. A mi bolygónk az utolsó a galaxisban, amely felszabadításra vár. Ez a lépés az eseményhorizont vagy az esemény. Az esemény lesz bolygónk számára az áttörés pillanata, mind fizikai és nem fizikai síkon. A nem fizikai síkon érzékelni lehet majd egy nagy hullámát vagy villanását az isteni energiának és fénynek, amely a galaktikus központi napból fog a bolygó felszínére érni. Ez a napból érkező speciális fény vagy villanás áthatol a Földön, és az emberiség egészén. Nyugalmat fog árasztani az emberek felé a szeretet energia fényében, és véget vet a kettősségnek. Ilyen nagyszerű és erőteljes energia eddig nem volt látható, vagy érezhető a Földön. Mindenki érezni és tudni fogja a Földön, hogy valami történt. Ez még számunkra is meglepetés lesz, akik tudunk erről, mikor meg fog történni. Ilyen még nem történt ezelőtt. Próbáld megérteni az információkat, melyek a tiszta és valódi igazságot tartalmazzák a bolygóról és a világról, valamint a jelenlegi helyzetről, amelyről korábban felébredettek már tudunk és készülünk is rá. Annak a világméretű felszabadítási folyamatnak az életbe lépését látod majd az eseménykor magad körül, amely az egész bolygón megtörténik. Ezt már az őseink is megjósolták és próbáltak utalásokat tenni rá, de a földi háttérhatalom elnyomta azt folyamatosan, már 26 000 éve. Kérlek, hogy őrizd meg a nyugalmadat. Ez fontos. A Földet és az emberiséget nagyon hosszú idő óta a kizsákmányoló földi nagyhatalmak és a média tartották irányításuk alatt. Mindenféle rádióhullámot bocsájtottak ránk, hamisoltásokat és gyógyszereket adtak be nekünk, kitalált háborúkat és híreket kreáltak. Az állandó 8 és még annál is több órás munkával rabszolga üzemmódban tartottak minket, miközben egyre kevesebb volt a pénzkereseti lehetőség. Konfliktusokat és rossz kedvet generáltak. Egy hamis világot húztak fel a szemünk elé, és mi ezt a világot láttuk azóta, hogy megszülettünk ebbe a világba. Egy nagy színjáték volt az egész. Elhallgatták az ingyen energián alapuló technológiákat, és a Földön kívüliek beavatkozását és létezését, valamint hogy több dimenzió és nem fizikai síkok is léteznek a világ mindenségben. A valós történelmünket is meghazudtolták és átírták a történelemkönyveinket, de az esemény után értesülni fogsz ezekről is részletesebben. Minden korábbi világeseményről kiderül az igazság, hogy mi is volt valójában. Minden hazugságra fény derül. Az eseménytől kezdve, hogy a Föld is felszabadul az elnyomás alól, ez a galaxis csak pozitív lényeknek adott hönt. A negatívakkal a földi kormányotok tartotta a kapcsolatot többek között a hatalomvágy miatt. Uralmuk mostantól véget ér. Az elnyomók tömeges letartóztatásai megkezdtével és az igazságokra fokozatosan fény fog derülni. Légy nyugodt! A béke korszaka köszöntött be, és ezen az úton segítik az emberiséget a fény és szeretet erői. Bízzatok bennük! A világ sokkal rosszabb irányba is mehetett volna az ő számunkra láthatatlan segítségük nélkül. Őket teljesen eltitkolta a földi kormányotok és elnevetségesítette az egész témát. Minden úgy alakult, ahogyan ők azt gondosan megtervezték. Tudták, hogy egy nap eljön a végleges bukásuk. Nem akarták, hogy gondolkozzatok, és eltusoltak minden létező bizonyítékot a Földön kívüli élet létezéséről is.
Egy rövid időre az esemény után felfüggesztésre kerülnek a pénzügyi tranzakciók, amíg bevezetésre kerül az új pénzügyi rendszer, amely teljesen igazságos. De mindez csak átmeneti lesz az első kapcsolat felvételig. Utána a pénz is feleslegessé fog válni. Emellett elérhető lesz az ingyenes energia, mely már rég létezik, de természetesen ez is titokban volt tartva és az igazi tudósokat eltették láb alól. A Siriusi anyahajó megmutatta, hogy az esemény azt jelenti, amiről korábban beszéltünk. Ez az esemény egy kezdeti nagyon intenzív energetikai impulzus, amely a galaxisunk központjából vagy más szóval szívéből érkezik, és a napunk fogja közvetíteni. Ezt az energiát a Földön minden emberi lény érezni fogja. Ez az energia a fizikai struktúránk minden atomjába be fog hatolni, és jótékony változásokat generál a DNS-ünkben annak érdekében, hogy a jövőben gyorsabban tudjunk spirituálisan fejlődni. Az emberek egy belső boldogságot fognak érezni, és azok, akik erre felkészültek, akár belső megvilágosodási állapotokat is átélhetnek. Nagyon tisztán meg fogják érteni, mit jelent az Isten fogalma, és egy tökéletes boldogság és öröm állapotot fognak átélni. Ugyanakkor ez az energia egy vitalitást és szubtilis ragyogást fog hozni számunkra, amely akár arcbőrünkön is látható lesz, egy speciális belső ragyogás formájában. Az is meg van határozva, hogy ez az első impulzus pontosan 14 perc és 58 másodpercig fog tartani. Ez pontosan a galaxisunk szívverését képviseli. Tehát ez pontosan a galaxisunk frekvenciája. Nem véletlenül, körülbelül 14 percig tart egy neutronnak, hogy egy protont és egy elektront formáljon, azaz létrejöjjön a két polaritás. A galaxisunk által emittált energiát minden ember érezni fogja a napunkon keresztül, és úgy érezzük majd, hogy feltöltés reményt és örömet hoz és gyors spirituális utat jelent majd. Anes megmutatta nekem, hogy amikor ez az esemény bekövetkezik, egyfajta jellegzetes fényesség lesz látható, ha éjszaka lesz valami nagyon hasonló a sarki fényekhez, mint amikor az aurora borealis látható. Ha az esemény nappal következik be, az emberek egy sajátos fényességet látnak az égben és hatalmas boldogságot éreznek, amikor látni fogják a nagyon fényes és ragyogó kéket a fejük fölött. Ez az egyedülálló esély számunkra, amely azért adatik, hogy tudatunk egy megvilágosító ugrást tegyen. Ez egy egyedülálló pillanat lesz a bolygónk történelmében, sőt az univerzális történelemben is. De Anes azt is mondta, hogy ez az energia lesz az egyetlen, amely védelmezni fogja azokat, akik a spirituális utat követik. Az esemény biztosan be fog következni, és egy elképesztő alkalom lesz az emberi lények számára, hogy a spirituális út felé irányuljanak, hogy fejlődjenek mind energetikai, mind spirituális szempontból. Ez a rendkívüli erős spirituális energiaimpulzus megvilágosítja az életet a legalacsonyabb életformáig, míg a baktériumok szintjét is, sőt a morföld szintig. Azt jelenti majd, hogy gyakorlatilag az emberi lények DNS-e felül lesz írva olyanra, amilyen valójában potenciálisan lennie kellene a sorsunkkal és a választásainkkal összhangban. Az általam kapott információk alapján észrevettem, hogy az impulzus, amit kisugároznak majd az események idején, egy új időszakot fog nyitni a földi civilizáció életében. Attól az időtől kezdve az emberek választhatnak, hogy egy állandó boldogságállapotban és Istenben bízva élnek, vagy elutasítják az energiát és pessimizmusba merülnek. Attól az időtől kezdve a szociális érzékenység és függetlenődés iránti vágy erős változáson megy át, mind az egyén, mind a nemzet szintjén. Az embereknek lesz hitük Istenben, nagyobb igényük lesz jogaik megvédésére, és megfigyelhető lesz, hogyan oszlik meg a társadalom azokra, akik fejlődni akarnak, és azokra, akik ezzel ellentétben a múltat akarják megőrizni, a múlt szokásait, tradícióit, elutasítva a belső fényt, ami már megszületett azokban, akik felébredtek. Anes világosan kijelentette, hogy ez az állapot isteni adomány, spirituális ajándék és egy energiát képvisel, amely minden lény által kibocsájtódik, akik átélték ezt a felszabadult állapotot és beletartoznak a galaxisunkban található 200 csillag által formált hálózatba. Minden embernek lehetősége van választani a jó és rossz között. Ahogy Anes mondta, az esemény megzavarja majd a gonosz entitásokat, akik azonnal elhagyják búvóhelyüket, igyekezve a félelem, düh és erőszak irányába befolyásolni az embereket, annak érdekében, hogy ismét irányítások és elnyomások alá hajtsák az embereket. Ennek érdekében előbújnak rejtek helyükről és minden eszközt bevetnek. Természetesen azokon keresztül fognak cselekedni, akik már régen eladták magukat, és befolyásos politikai vezetők vagy bankárok.
Sokan annyira romlottak, hogy még az esemény után is fogékonyak lesznek a negatív energiákra és olyan döntéseket hoznak majd, amik a népesség ellen irányulnak. Ezért nem sokkal a különleges pulzáló megvilágosító kozmikus energia kibocsátása után zavaró események fognak történni a Földön. Nagyon nehéz idők lesznek, amikor az emberek szigorúan próbára lesznek téve. Sok igazság, sok titok napvilágra jön, mely megdöbbenti az embereket. Ellentétben a mostani helyzettel, ahol nincs folytonosság a véleményt és szándékot illetően, ami a tömegeket illeti, az esemény után a tömegek követelni fogják a jogaikat, nagy bátorsággal és eltökéltséggel. Anes egy nagyon érdekes tényt is közölt. Még akkor is, ha sok embernek nehéz lesz megérteni és elhinni, hogy kikerülhetnek ezekből a helyzetekből, a megvilágosító impulzus fenntartása tévedhetetlenül fogja vezetni őket, hogy majdnem csodával határos módon túllépjenek a nehézségeken. Az eseményt követően a társadalom felébredés lesz egy energia fölöslege. Természetesen a sötét erőket nagyon fogja zavarni, hogy az emberek spirituálisan elkezdenek felébredni. Meg lesz az erőnk, hogy követeljük a jogainkat. Körülbelül 3 évvel az esemény után, ami alatt ezek a társadalmi rendellenességek folynak, a két tábor elválik egymástól. A pesszimisták feladják a felemelkedést és fizikai, anyagi fogjai maradnak, elkezdve egymással harcolni, míg azok, akik átalakultak, elkezdenek eltávolodni ezektől, lépésről lépésre, a Föld új korszakának spirituális közösségeit hozva létre. Annak ellenére, hogy azok az idők nehezek lesznek, egy szédítő feltárási ütemet is jelentenek majd. Az emberiség kétség nélkül megnyeri a harcot a gonosz erői ellen, mert ez a sorsa. Az esemény megtörténésétől számítva minden jótékony lesz. Meg lesz a lehetőségünk és korlátlan erőnk a fejlődésre, és hogy találkozzunk ezután az égi testvéreinkkel.